Záhony, Tuzsér, Ajak, Pátroha és több környékbéli település lakóinak életét már több mint 60 éve megnehezíti, hogy az állomásokon nincsenek korszerű, magas peronok. Emiatt az utasoknak fél méter kell lépniük a régi, magas vonatokra való felszálláskor. Ez az egészséges embereknek is nehéz, podgyásszal vagy kisgyerekekkel pedig még inkább. A mozgáskorlátozóknak pedig sokszor lehetetlen. Itt sokan nem tudják igénybe venni a vasúti közlekedést, ami alapvető közszolgáltatás lenne. Eddig csak az állomások teljes átépítésével lehetett volna megoldani a helyzetet, de most egy egyszerűbb javaslatunk van. A MÁV-nál már közlekednek korszerű, alacsony padlós vonatok, amelyekről kényelmesen lehet le- és felszállni. Ezek azonban főleg Budapest környékén járnak, ahol már eleve korszerű peronok vannak. A vidéki állomásokon viszont maradtak a régi, alacsony peronok és a régi szerelvények. Pedig a megoldás egyszerű. Lázár János építési és közlekedési miniszternek csak utasítania kellene a MÁV-ot, hogy az alacsony padlós vonatok ott közlekedtesse, ahol nincs magas peron. Ez nem kerülne plusz pénzbe, csak a menetrend és a járműfordulók észszerű átszervezésére lenne szükség. Már az is sokat segítene, ha naponta 3 ilyen vonatpár közlekedne ezeken a vonalakon. Áprilisban petíción kértük ezt a megoldást, amit személyesen adtunk át a miniszter úrnak Kisvárdán. Választ ugyan kaptunk, de abban csak azt javasolta, hogy az emberek inkább busszal utazzanak, Mándokon át. Ez viszont akár kés jelent a közeli kórházig, ami elfogadhatatlan. Később írásos megkeresésünkre nem kaptunk érdemi választ, a miniszter csupán egy rövid videóban reagált, de megoldást továbbra sem kínált. Pedig ez tényleg csak akarat kérdése. 3 pár alacsony padlós vonat naponta, fix időpontban. Ez 0 forintból megoldható lenne, és rengeteget segítene az itt élőknek. Ehhez képest máshol, kisforgalmú mellékvonalakon épülnek új peronok, miközben Záhonyban a probléma továbbra is megoldatlan. Ezért készítettük ezt a videót, hogy bemutassuk, a miniszter úr tétlensége milyen gondokat okoz az embereknek, és hogy a közelgő választásokon ez sem maradjon következmények nélkül. Ha pedig az új miniszter kerül a helyére, tőle is kérni fogjuk, hogy végre rendezze ezt a régóta húzódó ügyet.